a vidéki életforma az többet adhat, főleg most, ahogy egy kicsit úgy kezd elbizonytalanodni az ember, amikor a sárga számlák hegye gyűlik a feje fölött, hogy elgondolkodhat rajta, hogy mi az életminőség. És szeretnék egy olyan életminőséget mutatni, amiben a gyereknek több hektár van ahhoz, hogy játszon, ahol saját lova van, ahol együtt dolgoznak és együtt cselekszenek az emberek, és ahol azért van idejük egymásra, mert együtt művelnek dolgokat. És talán tudnak táncolni, talán tudnak zenélni, talán ismerik a magyar mondavilágot, és van idejük élni. Ez egyik legfontosabb dolog, hogy a kurultáj a egymásra találásról szól, és arról, hogy van magyar élet. És hogy meg tudjuk egymásnak mutatni, hogy kik is vagyunk valójában. És hát így végig összegzésnek engedjek meg, hogy elmondjak egy pár szót, amit nagyon fontos, és talán a kurultájra legalább annyira jellemző, mint bármely egyéb másra. Magyar emberek, ne felejtsétek, valamikor itt ezen a földön magyar emberek éltek. Értetek, éltek, dolgoztak, cselekedtek és munkálkodtak. Vérüket, könnyüket, verejtéküket hulajtották azért, hogy néktek otthonotok, házatok, családotok és jövőtök legyen. Ne felejtsétek a rég volt magyar embereket. És magyar emberek, azt se felejtsétek, hogy akik az életben előttetek jártak, azok a halálban is előttetek tartanak. Amikor majd nétek is csöngetnek, és átléptek azon a bizonyos kapun, reméljük a túloldalról így szólítanak majd benneteket. Héte lélek, én megismerlek, te magyar ember vagy. Vártunk már nagyon, csináltunk néked itt is otthont s hazát. Jár közénk, magyar emberek, a kutya mindenit. Ne felejtsétek a rég volt magyar embereket, és ne felejtsétek el egymást, mert ahhoz, hogy találkozhassunk és megismerhetjük, hogy kik azok, akik komolyan gondolják, amit Tamás Járon mondott, valóban olyan életforma ez, amelyben a közösség az első és legfőbb személy, lelkében változatlan, csupán az atyák és a fiak követik egymást. Aki úgy gondolja, hogy beáll abba a sorba, amelyek a nemzedékek sok száz soráról szól, és a jövőbe, és a jövőről szól, az életről, a magyar életről szól, azokat várjuk itt Kunszent Miklóson, augusztus 8-9-10-én Bösztörpusztán, és reméljük, megtapasztaljuk, mi az, hogy magyar ember. Ahol én elmenek, míg az fák is sírnak, gyönge ágairó, levelek lehullnak. Gyönge ágairó, levelek lehullnak. Fújjatok levelek, takarjatok inget, mert az én édesem sírva keres inget. Mert az én édesem sírva keres inget. Síras, rózsám, síras, még előtted lát, mert jó Isten tudja, hol leszen halálod. Mert jó Isten tudja, hol leszen halálod.
Hölgyeim és uraim, nagy szeretettel meghívom Önöket 2008. augusztus 8-9-10-én megrendezendő második magyar-magyar törzsi találkozóra, a Kurultájra, ahol kazakisztáni magyar törzsbeli testvéreinkkel találkozunk, akik 1500 évvel ezelőtt váltak el a magyarságtól. Itt 1200 gyalogos, 200 lovas, több száz jurta várja Önöket, és megpróbálom mindent megmutatni csatajelenetben, lovas harcmodorban, életmódban, mindazt, ami magyar. Családi program lesz, várunk mindenkit, gyermekeiket is hozzák magukkal, hiszen itt, most és ezen a helyen magyarok találkoznak magyarokkal.